Etienne Sama vagyok, dolgozom Franciaországban, vagy dolgoztam egy kutatóközpontban, Kráter, egy nemzetközi kutatóközpont, és főleg vagyok építéssel foglalkoznak. Ez a projekt úgy van írva, egy kutatás és fejlesztés folyamat. Ez 2,5 év projekt volt, és magyarázni fogok, közben bemutatom, de elég hosszú volt. Jó. És ez a projektben Adam, mint gyakorló, segített engem, és ez nagyon jó volt dolgozni vele. Na, kezdjük. Na, így lesz organizálva ez érthető, ez organizálva? Persze. Jó. Ezt a bemutató, az első fog beszélni a kontextusról, mert ez egy komplex kontextus, Szenegalban dolgoztam, ez a projekt, ez volt egy demand? Kérelem. Egy kérelem szenegali kormányzat minisztériumtól kaptam ezt a kérelem, hogy kutassak egy üzenek, mondjuk majd még lesz. Úgyhogy ez elég fontos, ez a kontextus elemezni és magyarázni nektek, mert ez teljesen más, mint Európában. Jó? Utána fogunk fogunk megnézni, ez mélyen az anyagban, mit történik. Egy növényel dolgoztam, egy NAD, és még ágyaggal vagy joggal is dolgoztam, csak nem szeretnék túl mélyebben a területben, mert más emberek fognak beszélni erről. És utána fog mutatni, hogyan gondolkodunk ez az egészet, mi volt a módszer, a kutatásmódszer. Ezért szeretnék jól magyarázni azt, mert lehet, hogy valaki akarja ilyen kutatóprogram kezdeni vagy csinálni, és ezért lett érdekes nekik. És az eredmény nagyon érdekes. Ez az először ilyen kutatóprogramban, amikor találunk egy anyagot, ami nagyon jó szigetelés, és nagyon jó Páragazdálkodó. Hangosabb? Páragazdálkodó. Páragazdálkodó. Alkodó, ja, ez elég, tehát többször csináltunk az elemzést, mert nem hittünk el. És a végén, hát ez a végén, megbeszélünk. Na, a kontextus, ez a World Pollution Atlas, ez a szennyezett világi elemzés, mondjuk így. Mindenki nyugat világban azt mondja, hogy ezeket nem felnőtt ország nagyon sokat szennyezet okoznak. Tehát mondjuk ez relatív kérdés, mert Afrika például ez csak 4%, globál green hatású gázok kibocsátásában Afrika csak 4%-ot. Ja, 4%, ez nem olyan sok, ugye? De van egy probléma, lesz egy demográfia felemelés, nagyon komoly lesz, és ez fogja okozni pár problémák ilyen szempontból. Ez egy elemzés, hogy az ipar, mondjuk ez épületszektor, épületipar okozik 40%-a ez a greenhouse. Ezt te tudod mondani, ez a greenhouse gáz emissions, produkciót, és ebből 60% ez maga fabrikáció, tehát készítés, gyártás. És 40% ez a fenntartás, a háznak a fenntartása. Afrikában viszont, ja, ez nem 40, hanem 80. És ez egy első kérdés, hogy miért? Ezért, mert mivel használunk teljesen más anyagot, mint amit kellene, majd magyarázom miért, kell légkond, kell nagyon sok villány, mondjuk így, és ezért most kezdik egy nagy probléma okozni, mert például Szenegalban, ahol dolgoztam, 60% a villány produkcióból 60%-a ez csak beton iparnak használják. Tehát ez ilyen nagyon nagy arány. Érted, mit mondok? Jó. Oké. 11 éve nem élek Magyarországon, úgyhogy sokat elfelejtettem.
2006-ban elmentem. Na és a Szenegálban úgy néz ki, hogy jó, ez nehéz magyarozni ez. The price of electricity, Az áramdíj. RMD, oké, fog felmenni, de ebből van egy nagy íze, hogy ahhoz, hogy csinálják villany, használják valami combustible, valami petrol, oké? Tehát valószínűleg ilyen fosszilis anyagokat égetnek ahhoz, hogy áramuk legyen. Ami növeli az üvegházhatású gázok kibocsátását. Ja. És ahhoz, hogy csinálják villany, 90% ez fosszilis petrol még ilyesmit. Úgyhogy mivel a populáció vagy a demográfia fog felmenni, tudunk várni ezt, hogy egyre rosszabb lesz a helyzet. És akkor ez nagyon fontos, hogy kontrolláljunk, vagy ők kontrollálják ezt, de nem tudunk, mint amit csinálunk most, mondani, jó, vigyázz, ez nem jó, amit csinálsz. Persze, ezt csináltunk évek óta, csak most már nem szabad. Kell valahogyan kontrollálni ezt a processz. A folyamatot, processz mondani, ez folyamatot. Ez folyamat, bocs. Igen. És hogyan, ez kell vagy kikapcsolni villany, vagy máshogyan építeni házakat, máshogyan gyártani az anyagokat, ilyesmit. Oké, ez lehet látni, hogy mindenki tudja, hogy a világban egyre többet leszünk, kurva jó, nagy lesz a buli, viszont Afrikában ez elég érdekes, hogy 90-ben 197 milliós ember volt, és azt várták, hogy 2050-ben 2,4 milliárd lesz. Ez elég komoly. És Szenegálban úgy néz ki, ez is egy jó felemés, és 60% a populáció városokban élnek. Jó? És Dakar, ez a főváros, ez hihetetlen, 10 év alatt várnak plusz 70% ember a városban. Na, itt Szenegál, Rák tropik és ekvator között van. 700 km tengerpart van. 14 nagyváros, de a főváros is tengerparton van, pont. 4 folyó, Szenegál, ott fönt, Saloum, Gambie és Casamance átmennek az országon. És ez befolyásol a klímát, ez mi az? A klíma befolyásolja ezeket a városokat, 4 klíma befolyásolja. Nem, ez oké, mindegy. Van 2 fő climate, ez mi az? 2 nagy éghajlat típus. Típus van, ez Sahelian, ez ilyen arid, semi-arid climate, mondjuk így. És még nem tudom, hogy kell mondani magyarul. Mi? Száraz, ez majdnem sivatag ilyen. És ezeket a folyók befolyásolnak ezt a kontextus. Ezt a klímát. És is a tengerparton. Ez jelenti, hogy például Dakar, ez tengerparton van, nagyon nedves és nagyon meleg. Viszont fönt ez nagyon meleg, de ez nem nedves. Ugye? És 5 ilyen típusú klímát van. És 2 fő időszak van, ez száraz időszak, mondjuk ez száraz, oké? Évszak, és van a rainy season, ez a winter, ez a tél. És időszak, ez mondjuk július és szeptember, októberig van. De mivel van egy globál felmelegedés, oké, köszi, ez okozik nagyon sok probléma az országban, ez majd látni fogunk. Elsősorban a kutatáshoz csináltunk egy elemzés, ez úgy hívjuk vernacular, ez a hagyományos építészetről, és ez fog mutatni észak-délig. Hát akkor ez nagyon száraz időszak van, nagyon száraz idő van ott, ez egy nomád
nomád ház, az emberek, pásztorok utaznak, és nagyon gyorsan építenek házakat. Velük mászkálnak 2 pillér, 3 pillér max, és ez a színhen csinálnak ezeket nád csomag, és gyorsan építenek a házakat, és aztán emennek másik helyre. De ez nagyon kényelmes. Lehet, hogy kint 50-60 fok van, de bent 30. Tehát ez hihetetlen, és a szél tud átmenni nagyon jól ebben. Nagyon kellemes. Aztán menjünk egy picit lejjebb. Kezdik ilyen vastag falakat építeni. Ez most már nem nomádház, és használják meg a tető. Ilyen tető, nádból, meg szalmával. És ha megyünk dél felé, jobban esik az eső, megmarad egy picit nagy fakat, meg ilyen nagy erdő, és mivel sok az eső, kezdenek inkább ilyen pici házakat építeni, nagy tető, és sok növények használják. Van egy nagyon érdekes szociálorganizáció, például ez egy több családi ház, és gyűjtenek, mi? Ja. Ez gyűjtenek vizet. Ez, mi van a középen, ez egy impluvium, ez a neve, hogy esik a vizet, és tudnak gyűjteni a középponton. És hát ez ilyen kooperatív rendszer, mutualizálnak, nem tudom, hogy ja. Ez mutual. Közösen laknak egy ilyen nagy ház csomagban, és a vizet is közösen használják. Közösen, még az eszközök, még ez egy nagyon érdekes organizáció. És ágyakból csinálják házakat, dupla emelet, még több is lehet. Ez nagyon érdekes ez a kép, mert sok ember például dolgoztak Franciaországban, látták, hogy hogyan építünk házakat, és visszahozták valami tudást. Ezeket a pillerek, ezt alapvetően nem csinálják ágyakból, viszont ott csinálják vajokból. Ez ilyen kultúrkonstruktív, ilyen építéskultúra, mi folyamatosan kitalál dolgokat, nagyon kreatív. Na, ezt még látjuk. És, mint itt, amit látunk, nagyon egyszerűen tudunk építeni anyagokat. Itt van a föld, esik az eső, kis meszkla, és kész. De ma, picit máshogy. Ez a baj, hogy mivel a francia birodalom ott volt, pár 100 évig, mindent szétbasztunk, ezt kell mondani, és nem, átbasztunk, bocs, ez más, de mindenkitől lehet, nem tudom. És voltak ilyen hagyományos produkcióhely, ahol csinálták mész, ahol csinálták vajokból téglákat, még ízét, de francia iparok vettek mindent és kizárták. Úgyhogy most a piacon csak konkrét, tehát ciment tudunk találni és kész, semmi más. Mivel ez egy szegény ország, mondjuk lett egy szegény ország miattunk, úgy dolgoznak az utcán, ez ilyen úgy csinálják együtt, csinálják blokkok, tehát betonblokkok az utcán, így nincsen ez a kőrümit, nincsen... Nem várják meg, hogy a betonnak az a 28 napos szilárdulása megtörténjen, hanem megcsinálják a betonblokkot, és egyből úgy hagyják a napon, és építik be, és nem locsolják, nem vizezik, és így... Hát igen, nem vizeznek, ez várnak napokig, de csak nem raknak vizet, még ilyesmit. De nem ezért, mert buták, csak ezért, mert nem tudnak máshogyan csinálni. Tehát ez nagyon drága. Na, úgy, ilyen lakás, vagy házak találunk Dakar körületben, és ez mondjuk egy komolyabb építőhely, de úgy látszik, hogy most már elfogadták ezt a technikát, nagyon jól csinálják, tudás van, és néha találunk ilyen vicc. Hát mi az? Miért ez a fekete fal van? Szerintetek mi az? Szerintetek miért, vagy mi az? Miért ez? Geotextil. Eltakarják, hogy ne lássák a szegény negyed. Hogy? Geotextil, eltakarták a szegény negyed. Nem, ez aszfalt. Aszfalt.
Mivel ez 40-50 fok között, az átlag fok, lehet elképzelni, mi van ez a fal mögött. Ez egy sütőhely. Tehát ez... És miért ragasztanak ezt az aszfalt? Ezért, mert minőség, blokk minőség, cementblokk minőség, ez nagyon rossz. Majd nézzünk miért. De ez totálisan bolond ez az egész, mert van jó tudás, vannak természeti anyagokat, tudnak építeni jól, de nem tudnak igazán, ezért, mert a piac van kontrollálva 3 cég miatt. Kész. És most így építenek, tehát megint, ez mint Dubajban, ilyen nagy üveg faszád, ez ilyen homlokzat, ez úgy néz ki, mint Dark Vador, úgy néz ki. Ez egy bank, de ez is felemetes mi. Ez, ja, így. Lehet elképzelni, mit kell hozzához, hogy valaki tud lélegezni ebben. Ilyen csomó energia, csomó villány. Na, így. És alapvetően fő anyag ez vajag volt, meg mész, meg most ez beton. Ez a Szokoszin nagyon érdekes története van, ez a fő beton-cement ipar, mert igazán ez egy, comment on dit, un héritage. Hagyomány. Nem. Hagyomány? Heritage? Örökség. Őrség? Örökség. Nem. Valaki még hal a családban, és te kapsz a pénzt. Örökség. Örökség. Oké, ez a francia birodalom örökség igazán, mert 1948 volt egy mész és cement kompani, ez mi az a cég, de igazán ez már francia volt. 78-ban új név lett, 99-ben egy másik cég, francia cég vett ez az egész. Vika, ez Grenoble jön, ahol én lakom, nagyon büszke vagyok rá. És most az igazság ez az, hogy ezt kitaláltam, hogy minden év 3,5 millió tonna cement produkálnak. De azt gondoltam, hogy jó, ez nagyon sok, ezzel az emberek tudnak venni olcsóbban, mert ez túlságosan sok. De nem, ez mi az overproduction? Ez a túltermelés, ez 40%, ez nem semmi. De ezért csinálják, ahhoz tudnak exportálni. És ez egy tipikusú ilyen neokolonizáció gondolat, hogy ott ez nagyon olcsó, csinálunk sokat, veszünk és eladunk valahol más. Ez is ez egy következmény, ugyanolyan működik a gondolat az ipar ágyban, ha ágy van, hogy csinálunk még pénz és leszállunk az egészet. Ezért rossz minőség, mondtam, hogy rossz minőség az anyagok, mert mindenhol a világban van egy probléma a homokkal. Homok, ez valami, comment dire, rare. Kincs. Most kezdik kincs lenni. Úgyhogy bemennek a tengerparton, átbasznak a tengerpartot, és azt mondják, egy nagyon rossz minőségű homok, mert túl picike és sós. Tehát a sós, és a vas, és a sós, és a cement, ez nem jó barátok. És utána mi történik? Ajjaj, árvíz van. És ez a baj, ez egész Nyugat-Afrikában van, ez a probléma. Ez nem csak Szenegálban. Ez nagyon komoly, most egy picit viccelek, de ez nagyon komoly probléma, mert persze a szegények ott laknak, nem a gazdagok. Na, így csinálják, viszont nagyon jól dolgoznak, tudnak, nagyon jól elfogadnak ezt a kultúrát. Az utcán csinálják ezeket a blokkokat. Úgy mondjuk blokk frappé. Frappé, ez jelenti ütni. Úgy csinálják, hogy ütnek ezt a zsalut, ezt a és ebből rögtön csinálják ezeket a blokkokat. És minden jól van csinálva, csak ez nem jól illik a helynek. És várnak 21 nap, 21, de minden növény tud növényni. Ja, és ez egy másik elemzés, hogy pár évvel ezelőbb természetes anyagot használnak, és most ez teljesen más. Látszik, hogy Dakarban, a Dakar régión, 70%-a ez cement, és a növények ez 0,3%, ez semmit. És Szenegálban látszik, hogy ez több,
átlag, ez több. Ezért, mert vidéken jobban marad ez a tudás, és ez a szokás. Ez tető, és hát falak ugyanaz, sok beton van, ez kész, ez a dob, ez a vajok tégla, ez megint több van vidéken. Van egy másik probléma, ez, hogy hívjunk ezt, ez Urban Heat Island phenomenon. Városi hőségszigetek. Tudsz fordítani azt, mert nekem nagyon bonyolult lesz. Hát, vagy próbálok, oké. Egy ásvány, nem ásvány, egy minerális, egy ásvány környezetben a fog tudja felmenni 7,5 fokkal egy nap alatt. Ez elég sok. Ahhoz képest, ha egy természethelyen vagyunk, növényi környezetben vagyunk. Ez nagyon nagy különbség. És éjszaka alatt ez 5,5. Ez mutatja, hogy ez a nyugati modell, ez egy bolondság, ez nem működik egyáltalán ilyen országban, és hogy amikor mi Franciaország például akarunk segíteni a fejlődéshoz, csak ilyen buta modellek adunk nekik. Gazdasági szempontból, építészeti szempontból, normák szempontból, még minden, a szabályok szempontból, ez csak van másolva saját rendszerből, okay. És ez nem illik a kultúrához, nem illik klímához, nem illik semmihoz. És annak van egy ár. Ez nagyon mondjuk ez nagyon drága az embereknek. 2007-ben 33%-a a villany hasznosítás, mondjuk, fogyasztás, ezért volt használva, mert az airconnak, ennyi. Légkond. Hegyarmadat. Ez sok, nem? Úgyhogy mindegy. Akkor ez a kérdés, hogy hogyan tudunk most módosítani ez a helyzet. Na és milyen más anyag van? Hát a fák nincs sok, mert ezeket is átbasztunk, vágtunk és eladtunk. És még van ilyen bogarak, ami marad, úgyhogy ez nem sok. Viszont ez van, sok, vagyok. És az egyik barátom nagyon jó fej, csinálja a téglákat, és csinálja a projektet, és épít. Mindent csinálja. És a végén van egy kulcs, a házal. Sokat csinálja. Viszont vannak dolgokat, amit tudunk elemezni és próbálni jól látni. Ez például ez egy kolonista típusú épület. Gyarmatosítás. Ja, gyarma. A Gyarmatosítás, oké. Valami okos van benne. Ez az, hogy ez egy mély homlokzat, mondjuk így, tudja árnyékolozni az igazi fal, ami van ott. Vannak ilyen gondolat, amit tudunk egy picit újra használni. Még ha amit látunk, ez csak üveg homlokzat, ha egy picit gondolunk és megyünk vissza, tudunk használni ezeket a rendszereket is. Van egy másik dolog, itt Európában, ami meleg minket, ez a dél homlokzat. Nekik, mivel közel vannak ekvatorhoz, ez a tető. És 40% melegség a tetőbe megy. De ők találták ki, hogyan tudunk adaptálni. Például ezeket a passzió, ami ott van, több szempontból érdekes, cirkuláció, mondjuk így. Még növények, és védeni is az építkezést, még minden. Ezeket is. És volt egy pan-afrikai mozgás 60-70 évesekben. Afrikai építészek mindenhol a kontinensben azt gondolták, hogy jó, mi tudunk is gondolni, van egy kortárs afrikai építészet, és mutassunk, hogy tudunk csinálni valami, ami okos. És tényleg ez volt, csinálták ilyen vastag homlokzatot, amiben a levegő tud menni, frissíteni az egész épületet. Nagyon jól működött, csak most már eltűnt. De ezeket okos dolgot volt.
Oké, ez konkrét, és ciment, ez okos van. Na és a tető ez egy probléma, úgy építenek, most lehet látni elég sok helyen egy dupla tető, ami védi is. És vannak ilyen nagyon innovatív, vagy ilyen kreatív építészek ott. Ez egy gimnázium, oké, ez nem vajag, ez kamu. Viszont vannak ilyen gondolatok, hogy szél, levegő tud menni, vannak ilyen árnyékoló, még ilyesmit. Ez megint kedves barátom Dudu, aki épít ilyen vajag téglával. És ez egy szálloda, amit csinál Dakarban, ez 5 emeletes szálloda vajagból. Van ilyen geranda, ez Betonmerevítő háló van benne. koszorú. Az! Koszorú. Beton Meg koszorú. az oszlopok is. Nem? Oszlopok. Nem, ez bírja. Ez Csak a koszorú? Csak a födém van? födém és koszorú, igen. Ha jól tudok. És van egy kísérlet, ez zsub. Nem, ez nád, nem? Nabd, de Nádtető. nádtető, igen. De ez egy új módszer, új rendszer, amit használtak. Majd magyarázom, de most csak röviden megyek. És ilyen dupla tető, még kezdenek most jönni. És van egy ilyen kartás építészet próba, ami érdekesek. De, oké, ez a kontext, de van egy másik probléma a kontextben, ez az. Ez egy gát, amit építettek, ahhoz, hogy ne legyen só a vízben. Mert ez a Szenegál folyó, ami van fönt, és akarták intenzíven termelni rizs, még akarták intenzíven, ezért mert exportálni kell persze, horgász termelés, halak termelés, még és akkor vágták a folyó, és a tenger nem tudja oda menni és adni sót. Ez a baj, hogy ez a nád be volt kontrollálva a só miatt. És mivel nincs több só, az egész folyó, és most Maliig, még Mauritániaig, még tehát majdnem egész Nyugat-Afrikában van egy invázió, ez a nád invázió, ez úgy néz ki. És minden év ez plusz 10%-a. Ez ilyen exponenciális ez nagyon durva még. Úgyhogy ez volt a kérdés, ez a minisztérium, a kormányzat minisztérium akart valami megoldást találni, és hogyan tudunk találni megoldást ott a helyen, nem egy occidentális fejben, hanem ott a helyen. És akkor dolgoztunk kutatókkal, és próbáltunk valamit kitalálni. Ez a neve, ez a program, PNEB, Programme National de Réduction, blablabla. Ez egy nemzeti program, aminek célja ez mi ez? Üvegházhatású gázoknak a csökkentése. Ja, ez az egyik pont. A második pont, ez használni ezt a nád, és próbálni kitalálni, hogyan ezt a nád tudja nem egy probléma lenni, hanem egy opportunitás. Oké? Jó. Mert próbálták kiszedni még minden, de ez nem működik, és több milliárd befektettek, és mindig nő. Úgyhogy látni fogunk miért, ez nagyon gyorsan. Úgyhogy ez mondjuk a szerepő térkép, van ez a GEF, ez a Global Environmental Fund, ez egy nemzetközi pénztartó. És még az UNDP, ez is ez a ENSZ struktúra, a szenegali minisztérium, és kitalálták ezt a PNEB projekt, amiben mindenkettő van, ez a két program, amit mutattam ezelőbb. És volt két partner, mondjuk így Európában, egy német partner, aki dolgozott TIFA, ez a nádnak a neve, meg cement, és mi Kráterben dolgoztunk TIFA és vajaggal. És ebből kell kitalálni, hogyan tudunk használni és építeni ezzel. Ez nagyon nagy projekt volt, nem voltam egyedül felelős, ugye. Szenegálban volt minisztérium, meg ilyen konzultáns, és Franciaországban a Kráterben voltak ezeket az emberek. Thierry Geoffroy volt Kráter elnök. Lalány kollégám koordinátor, projekt koordinátor,
Én voltam ez a kutató és fejlesztés koordinátor, még volt építészek, és volt is Bihari Ádám. Mit írtál oda? Jó fej, és egy másik alkotó, ami segít nagyon. Aki segít nagyon. És még sok ember, hogy nem fogok mondani, de oké, ez komoly és nagy projekt volt, ugye? Ez csak Szenegálban, mindenki, akivel dolgoztam. És fontos mondani, mert nélkülük nem csináltam volna semmit. Na, az első cél, ez... Oké, elkezdtem kráterben, és kaptam 1 tonna nád, és azt mondták, oké, csinálj még építőanyag ebből. Jó, oké, ja. És még kapok valami ezzel? Nem, oké. Na, az elsősorban kell tudni, mi az. Okay? Ezt fogunk nézni együtt. És kell tudni, ha valaki a világban már használt ezt a növény, és hogyan, és blablabla. És utána kell tudni Szenegálban, hogy lehet használni ezt, és kivel lehet építeni egy piac, építeni egy ipari, vagy nem ipari, de valami ahhoz, hogy vágástól házig van egy működő rendszer. Aztán hát, tudni ez jó, experimentálni ez jobb, kell építeni egy gondolat, ahhoz, hogy tudsz kitalálni anyagokat, de is rendszerek, ilyen építőrendszer, struktúrák, és jó ez tudni, hogyan az emberek ott tudnak igazán appropriálni, ez francia? S'approprier. Elsajátítani ezeket. Igen, ez volt a cél is, hogy nem egy ipar fogja megint az összes ötlet, meg az összes anyag kapni, hanem sok artisan, kézműves, meg építészek, mérnök. Okay. És ez a legfontosabb, hogy co-producing, ez együtt. Hogy tudunk egy projekt vezetni 2-3 évig, ahhoz, hogy együtt csinálunk dolgokat, mint itt. Tehát együtt vagyunk és építünk. Jó. A harmadik komponens, mondjuk, ez a demonstráció, ez amit most ilyen időszakban vagyunk. Fogunk építeni egy pavillon, egy 250 négyzetméter pavillon. Ezek a technikával, amiket fejlődtünk. Jó? És ez fogja segíteni, folytatni tanítás a cégnek, mert már együtt dolgoztunk, tanítottunk egymást, de most kell egy másik szinten menni. És ja, és utána, amikor ez kész lesz, de ez már van, egy bioclimatic guide, útvonal, ilyen ismét, de együtt utána fogunk készíteni egy komoly tudományos anyagot. És a végén ez az, hogy most Mali és Mauritania kér tőlünk, tőlünk mindenkitől, hogy folytassunk ezt a fejlődést velük. Ez nagyon sok kritéria, ez nem, vagy te gyorsan mondasz, vagy? Egy picit mondhatsz angol is, hogy a Chris, Alina, Alessandro is tudjon valamit. Okay. First, okay, we had to respond to express need. I mean, hogy könnyelmes legyen a házakat, hogy igazán működik, hogy ez fogja segíteni kevesebb villanyt használni, és hogy igen, egyszerű legyen csinálni, egyszerű legyen másolni, egyszerű legyen fenntartani. Ez a technical replicability, ez hogy ez egyszerű tanítani és tanulni, és hogy ez tudja segíteni lokál embereket fejlődni gazdasági szempontból. C'est quoi un artisan déjà? Kézműves nem tudja élni a munkából, ez nem érdekes. Úgyhogy ezt kell találni, és kell, hogy legyen jó az anyag. Ezt csináltunk, egy elemzés, kontextusról, blablabla. Ha ökológiairól beszélünk, ez kell, hogy ezek az anyagot nem mászkálunk mindenhova az országban. Úgyhogy kell gondolni, hogyan tudunk építeni ezt a hálózat, amivel igazán ökológiai anyag legyen.
És ja, social acceptance, ez jelenti, hogy az embernek nagyon fontos egy szép házban élni, és most szép ház ez jelenti üveg és fehér, úgyhogy egy nagyon nagy munka van ahhoz, hogy az ember tudja elfogadni, máshogyan élni, vagy nekünk kell adaptálni, illeszkedni, és mutatni, hogy tudunk egy nagyon szép rendszer építeni ezeket az anyagokkal. Ez a mi feladatunk. És az utolsó, ez health, ez egészség, igen. Dolgozunk természetes anyagokkal, de amikor vágunk, amikor mászkáltunk, amikor lehet, hogy a por veszélyes, lehet, hogy oké, ezt kell tudni, mielőtt nagy méretben megyünk. Már az előállítás közbeni egészség. Igen. Akartam egy picit magyarázni ezt, mert az eredeti mondat ez volt egy technológiai transfer. És nekem ez, nem szeretem ezek kifejezést, mert technológiai transfer ez nagyon domináns, kolonizista, gyarmatos gondolat, hogy mi északvilágon fogunk tanítani mindig nekik, és mindig fogunk adni nekik megoldás. Ez nem így van. Úgyhogy egy technológia, ez is jelenti egy teória. Technológia, teória. Viszont a technika, ez egy praktikus dolog, ami szól mindenkinek, és inkább ezt szeretek. Na. És ez együtt dolgozunk, együtt produkálunk a tudást, ez az egyik legfontosabb dolog. Úgyhogy minden döntés, ami volt döntve, együtt volt döntve, a minisztériummal, munkásokkal dolgoztunk, és tudtunk tőlük, hogy ez jó, nem jó, hogy kell csinálni, ez kényelmes, nem kényelmes, úgyhogy ez nagyon-nagyon fontos. Na, ez egy összefüggő dolog, hogy ez a Participatory Action Research, úgy neveztem, hogy igazán mindenki résztvevő volt. Minisztériumok milyen nagyon jól volt öltözve embereket, munkások, kutatók, építészek, mérnök, mindenki segít ez a projektben. Na ez sok. Partnerek, még publik, maga. Ez egy kutatóközpont, nem egy kutató, egy oktatóközpont, ahol dolgoztunk, gyakorkkal, akik tanítanak munkás lenni, vagy építész, vagy tanítanak építeni. Volt kutatóközpont is, akivel dolgoztunk, ilyesmit. Ez egy valahogyan a planning, kezdünk február 2014-ben, én igazán itt érkeztem, és kezdtem ez a kutató és fejlesztés programmal. És nagyon sok komponens volt, Franciaországban és Szenegalban, és ennyi, nem kell magyaráznom több. Van 4 fázis, ez az identifikáció, experimentation, demonstration, és ez még nem létezik, az utolsó. Na, most fogunk belemenni az anyagban, ha nektek ez jó. Vannak kérdések, vagy ez világos elég? Nem? Folytassam? Oké, kösz. Ja. Na, még tovább. Oké, a világban mindenhol használunk növényeket ahhoz, hogy építsük. Nem fog beszélni mindenről. Itt van ez a zöld kukat, ez úgy hívják Typha australis. Ez a nád, ami van ott mindenhol, de ez Európában találunk, mindenhol találunk, Amerikában is. Minden környezetben tudja jól adaptálni. És a világban használjunk növények, de nem úgy. Nagyon sok funkciója van. Tudja, comment on dit, supporter du poids, Bernie? Ilyen tartó, ilyen tartószerkezeti szerepe is lehet. Tartószerkezet lehet, szigetelés lehet, tehát sokfajta íze lehet, ugye? És ezeket, ami van zöldben, ez ami érdekes nekem. Hogy erősíteni az anyagot, cover, ez mi ez? Lefedni, adorning, ez faszád. Burkolni. Szigetelni,
framework ez mint jaluz, oké? És binding ez erősíteni, mint amit csináltunk ott, van agyag, rakunk szalmában, és az egyik tanárnő reggel azt mondta, hogy erősebb lett az a vajog szalma miatt. És tény, ez van. Na ez Irakban építettek ugyanaz a nádal, ez 10 méter széles, ez komoly. Ez viszont Grenoble mellett, ez ilyen tető, mint ami van itt. És egy döngölt technika, vajog technika. Ez még Franciaországban is. Úgyhogy ezért mutatom, hogy nem, tehát mindenki ezt gondolja, tehát nem itt, hanem más helyen, hogy vajog és növény, ez szegény országnak, még szegényeknek, szegény országnak. Tehát nem, mindenhol van. Ez Hollandiában van. Még Japánban. A kortárs építészet is használja, ugye, ez a lexikus, mondjuk. Még Bangladesh. Jó. És nem, ez a TIFA, ez az ügy, oké. Ma használják, csinálják ilyen nád, oké. Még fakerítés, ilyen díszletcuc, mondjuk így. És van egy csávó, ami nagyon jó fej, találkoztam vele, egy bretagne csávó, egy francia, oda ment, és látta mi a baj ez a nádal, és saját pénzből oda ment, és tanította embereket, hogy kellene, vagy hogy lehet használni, mint itt, ilyen zsub szerkezetnek. És ma 8 család él ebből. Tehát a munkás ember nagyon jó szereti ezt a technika, ez működik, ez erős, és tudja élni ebből. És ez egy nagyon jó példa, ez nem egy nemzetközi segélycuc, ez fasz, ez sohasem működik. Én 10 évig dolgoztam ez a területben, tudok mondani, hogy nem működik, viszont ez működik. Ma használják, de ipar területen ezt a TIFA, ugyanaz a nád, viszont ez metinel, difenyl, diszionál, ilyen kémiai cucc, ami nagyon rossz az embernek, viszont nagyon könnyű, szép panel tudja csinálni. Van egy másik lehetőség, ez a magnézit, ez így kémiai cucc, de nem olyan veszélyes. És ezt árulnak, mert igen, ez nagyon jó, ez a lambda, ez a konduktivitás, ez nagyon alacsony. Tök jó. De amit mondták reggel, hogy nem akarunk, hogy legyen rossz partikul a levegőben, festékmiák, ugye? Produkció is ipari cucc, de használják Németországban felújításnak, ilyen hagyományos épület felújításnak. Ez egy másik fajta, ez nem szigetelés, hanem ez ilyen burkolat cucc, és ahhoz ott csinálják kell krumplit. Ez nem szennyezett. Krumplit, igen. Ez potato starch, ez ilyen biológiai keményítő, igen, egy polimer, biopolimer. Viszont kell ilyen nagy erős, ilyen, nem tudom, 200 ton és mit, nem azt akartunk fejlődni. És az Estoniában van, kezdtek kísérletezni ez a nádal, mert nagyon sok van, 2007-ben. Úgyhogy nagyon érdekes, én kerestem ezeket az információkat. Úgyhogy most megyünk mélyebben. Identifikáció, ez jelenti, hogy kaptam ezt a tonna TIFA-t, és vágtam, néztem, ellenőriztem is. Úgy van csinálva ezt a növény, hogy nincsen fa rúd, ilyen izé, mint az, hogy tudok mutatni mutatni. De itt van. Nem, ez picit. És fa? Ja, ez fa. Ez jó. Elég. Jó, na, mint egy tanár, iskolán. Na, itt van a TIFA, nem látszik a gyökér, ez mint a bambú. A gyökér ez egy nagyon agresszív dolog, ami ez a növény tudja fejlődni két módszor. Neki van egy szexuális élete, van ez virág, viszont van egy nem szexuális élete, de fejlődik is, ez a gyökér. És a virágban 750 000 mag van,
úgyhogy nagyon gyorsan tudja fejlődni. És ha vágsz ezt a növényet, akkor a gyökérfojtás, és rögtön 10 darab nád jön, úgyhogy ez gyors. Na, hát oké, ez a virág, ezt látszik, hogy működik. Van egy ilyen kis, comment dit la laine? Gyapja. Ilyen fajta gyapja, és bent van ez a mag. Érted, amit mondom? Jó van, folytassunk. Ez a rész nagyon érdekes, ez a level, ami 5 darab level, vagy 3 darab level van. Ez nagyon érdekes, és látszik rögtön, hogy van, il y a des bulles d'air, vagy des cellules. Levegős cell van bent. És ez viszont ez a fő struktúra, ami kemény, mint fa, törzs, viszont bent ez is egy picit puha. És látni fogunk jobban utána miért érdekel ez az egész. De ez volt az első elemzés késsel. Aztán Ádámmal is játszottunk ezzel, hogy a virág rakunk vízbe, és próbáljunk vízbe menni, rögtön visszajön, és teljesen száraz. Hidd el, ez száraz. És ezért, mert ez hidrofób az egész. Persze, mert ez egy növény, ami él vízben, úgyhogy ez jobb neki. Viszont, ha rakunk egy picit ilyen, nem mondom márka, de mindenki tudja látni, hát akkor ez ilyen amfifilia molekul, nem tudom, hogy kell mondani, de ez segíti, hogy van egy hidrofób és hidrofil molekula, vagy fázis, és együtt tudnak szépen szeretkezni. Ja. Na, ez úgy használtunk, viszont utána azt gondoltam, hogy ez nem lenne jó szapán használni, úgyhogy más találtunk, ami barát, ilyen környezetbarát. És ezt, amit használtunk, ez egy, kell mondani, a baobab level, ami száraz, és ez örültünk is, hogy örült volt. És nem tudom miért, de ez működik. És ez az ötlet nem az enyém, hanem az egyik munkás, aki mondta nekem, jaj, próbál csak ezzel. Mert ebből csinálunk szósz, martás, és ez nagyon finom, oké, és ez működik. Na ez a dolog, miért érdekes ez a virág? Mert amikor hozzáadunk ezt a típusú fiber, rost vajokban, ez nem látszik, viszont ez nagyon erős. Csináltunk egy 4 cm panel ezzel, hát kalapáccsal mentünk, és nem lehet széttörni. Tehát ez nagyon erősen működik, mint egy cement üveg rosttal. Ja, ez nagyon erős. És nagyon sok polifenol van benne, ez ugyanaz, mint a bor, ilyen tannin. Ez egy fenntartható sav, ilyen izé, ami védi az egészet ilyen baktériumtól, mondjuk ez. És nagyon kellemes, nagyon jó érzés vakolát csinálni ezzel, ez hihetetlen jó. Na, ebben a növényben vannak ezeket, mondjuk vágom így, és látszik ezeket a lyukokat, még ilyen picike, nagyon picike. És ezeket nem látszik, persze, szemmel, viszont nagyon fontos, ez kell, hogy magyarázd, mert porozitás, porozitás 3 szint van. Van, amit tud látni, ez a nagy lyuk, mondjuk fél centi, 3 mm, ez makroporozitás, van utána a mezoporozitás, ami 2 ros között van, és bent rosban van ezeket, ez 0, nem tudom mi, nanométer. Nagyon picike, és kell ahhoz, hogy az anyag jól működik, mint szigetelés és mint párgazdálkodó. Ja? Ez kell, hogy csatolva legyen, vagy ez a pici tudja kommunikálni a nagyot, még a legnagyobbal is. És ebben a növényben ez van. Viszont látunk, ha rakunk egybe a vajokban, egy idő után ez nem működik, mert hidrofób. És a víz, ami van vajoggal, ez nem fogja engedni a vajog ragasztani rá. Tehát ez másik probléma volt.
mélyebben megyünk az elemzés. Amikor nyitottam ezt level, láttam ezeket, mint a high szál, nagyon vékony cucc, és kutattam egy picit a tudomány irodalomban, és láttam, hogy voltak, akik kerestek ezt a dolog, és elemeztek. És kiderül, hogy a növény struktúrája, ez látszik, ezt, mint egy kukac, ami ez így van, és átmegy a kukacon keresztül ezeket a kábelek. És igazán ezt a növény működik, mint egy ilyen struktúra. Van kábelek, és a kábelek között van mint egy farud, ami rigid. Merev. Ja. Ezeket merev részek. Ezeket. És egy kábel ugyanolyan bírja a súly, mint acél. Acél. 10.9 Pascal. Ez mondjuk en fonction de la taille. Ez függ a mérettől. A mérettől, igen. Donc ilyen pici izé tudja bírni 50 g, ami erős. Na, ennyi az egész, hogy ez a növény, most amikor ezt kitaláltam, nagyon kezdtem szeretni a munkámat. Ugye, wow, ez hihetetlen, és több ok miatt hihetetlen, mert a fő rud, ez mit mondja? Ez a törzs. A törzsnek nagyon érdekes, mert van egy nagyon pici porozitás, 10-50 mikrométer, és viszont ez nagyon erős. Ez mint hemp, nem? Kender. Ha mixel ezt a dolog, darabolt ezt, ugyanaz a géppel, úgy csinálja, mint egy kender. Na, oké, szétfogom magam. Ami a legfontosabb, ez a levegő, vagy vacuum, mert ez egy jó szigetelés, viszont tudunk, hogy ez nem működik rögtön vajaggal, mert hidrofób, úgyhogy hogy kell bypass, hogy kell megoldást találni, és hogy lehet építeni anyagokat, amit tudnak adaptálni zsálukban, vagy akarunk csinálni ilyen tégla, vagy ilyen tégla, vagy ilyen tégla, hogy kell csinálni. Vagy egy panel. Ez egy egyetlen megoldás, hogy kell darabolni, és nem olvasom ezeket, csak 1000 darabolok, mert tudok többfajta granula. Szemcsék használni, több ok miatt, és ez az érdekes, hogy ezzel a vajog fogja ragasztani, mert nem ezen fogja ragasztani, hanem ezen. És az irány, ahogyan fog vágni, ez nagyon fontos. Még a módszer. Na, akkor itt voltunk, ezt kaptam, az első sorban ez felmérés, minden felmértünk, mint pszichopater, súly, tér, még izé. Aztán látszik, hogy ez nem veszélyes, viszont ez nagyon csikiz. De tűr az ember, de csikiz. A hónapokon keresztül ezt csinálod, ez. Aztán ez a vágás, ugye? És ez mi ez szöving? Tamizás? Szitálás, rostálás, oké. És minden manuálisan csináltam, ugye, dolgoztam egy kutatóközpont, de ez kell csinálni így, ha nem működik. És akkor többfajta szivatás volt. Rostálás. Ezért, mert amikor darabolok, csinálja por. És a por ez nem jó az embernek, sem jó meszklának, mert a por fogja szívni nagyon sok víz és nagyon sok vajog. És ha nagyon sok vajog kell raknom, akkor nem lesz könnyű végén, és nem lesz szigetelés. Csináltam többfajta elemzés, gépeket is elemeztem, vettem több gép, és vagy amikor nem tudtam venni, bementem a boltba, Tifa Nadal, és kérdeztem, hogy tudok vágni. Ez a lényeg, hogy kellett találnom, mi a jó módszer, vagy mi a jog, mert nem csak egy van soha, de hogyan tudok valamit csinálni. És akkor rengeteg magyar nyelv, mi? Rostot, rengeteg darabokat csináltam, több formával, több méretben,
ugye, és ez nagyon pici vékony, ez a maradék, ez mint a malátszál, minden jó ebben növényben, mint a disznó. Mint a disznóban, minden jó, és ez a maradék, ez ami volt a földön, ami nagyon hasznos lett. És oké, másik rendszer, oké, így látszik, hogy várjál, bocs. Ez ilyen valami fajta kés, így jön a növény és vágja darabok, ez viszont nyitni a növény, nyitja a növényet. Ez viszont ez ilyen kés, ami mozog, nagyon sok kés van. Oké, nagyon sok fajta kell nézni, még egy másik fajta vágórendszer, még ide. Na. Rengeteg van, oké, és utána, hogy kell szervezni, hogy melyik jó. Ez volt a kérdés. Az első dolog, ez könnyelmes dolgozni ezzel, vagy nem? Első dolog, ezt csinálja sok por, vagy nem? Ez a por, ez nagyon döbbenetes, nem tud légezni, akkor nem használjunk így. Aztán a két között mondom, oké, hogy fog dönteni, melyik a legjobb? Aha, itt játszik a vajog. Ugyanolyan, ötször mentem Szenegálba, ott dolgoztam, és kerestem vajogot, ott a helyszínen, ahol kellett építeni házakat. Ez a prototípus, és még ahol embereket dolgoznak vajoggal. És mit csináltam elsősorban? Bementem egy kerámia, ilyen, aki csinálja, keramikushoz mentem, és mondtam, oké, milyen anyag van, oké, és miért az. És úgy próbáltam csak, három fajta vajog szavaztam, és láttam, ez egy nagyon egyszerű teszt, lehet, hogy valaki ismeri ezt a tesztit, ez az üvegteszt. Raktam ugyanolyan mindenhol, comment on dit, j'ai mis autant de terre que de... Igen, ezt a mennyiségű vajogot, még ugyanaz a vízzel, ugyanaz volt. És pár percen vagy órán belül ez történt. Látunk, ha visszamegyek egy picit, ez úgy néz ki, mint egy kő, de ez nem. Ez vajog, és ezt csinált, nagyon expansív, zsúfolt, nem? Kövér lett. Ja, és ez egy jó jel, hát nem egy jó jel ahhoz, hogy csinál téglát, mert fog repedni, hanem én, amit kerestem, ez egy jó ragasztó anyag. Akarok építeni szigetelést, ez nadal, és akarok ragasztani ezeket a apróságokat együtt. Viszont a túl sok vajog belerakom, nehéz lesz, súlyos lesz, ugye? Nem lesz szigetelés. Ahhoz, hogy rakok kevés, nagyon kedves vajog, kell, hogy ezt a vajog legyen nagyon erős és nagyon ragasztós. Ez világos? Igen. Oké. És ez egy jel, mert amikor van egy vajog, ami felnőtt így vízzel, ez jelenti, hogy nagyon jól reagálja a vízzel, nagyon sok reagálja, és lehet, hogy ez lesz a legragasztóbb. Utána, ahhoz, hogy tudjak, ezt csináltam, ez egy nagyon egyszerű teszt. Ez a 8-as teszt, mert így van egy 8 alakú zsalú. Csináltam mindegyik, három fajta vajog, csináltam tesztetek, ilyen három példát, és ennyi, hogy valami súly raksz rajta, és valamikor széttört, és kell mérni a súly, ennyi. És utána tudod hány gram egy centiméter. Oké. Hány gram bírja. És van egy klasszifikáció, van egy, mondjuk egy... Hogy kell mondani ez? Köszönöm. És én itt voltam, az átlag ez 508 gram per square, ez négyzetcentiméter, és ez följebb, mint a maximum, ami volt a testnek. Úgyhogy gondoltam, jó, elragasztik, jó. Az első viszont ez 191, a második 281, aki belefél menni. Ez az utolsó, ami úgy néz ki, mint egy kő. Ez nagyon jól ragaszt. Nagyon örültem. Na, utána, hogy csináljunk? Ki kell szedni, ez a lényeg,
Oké, van ezt rost. Ebből, ahogyan ott csinálja egy anyag, kell, hogy mindegyik fájből, mindegyik rost ide-oda megy, és legyen egy struktúra, egy hálózat, 3 dimenzió. Hogy csinálja? Elsősorban ki kell szedni belőle levegő. Jó. Másik fenomena, ez ragasztani kell, ahhoz, hogy maradj így. És így csináltam a ragasztó. ez a vajog, mixeltem, mint amit láttunk, vízzel, és raktam. A végén van egy anyag, ami anyag. Ez nem egy építőanyag, ez anyag. Utána csináltam ilyen kis teszt, ilyen kocka, és felmértem, néztem, hogy jól áll, hogy erős, nem erős, de ilyen szubjektív tesztek ezeket valahogyan. És ez... Igen. Na, itt voltunk, ez a dia mutatja nagyon egyszerű átlag, nem tudom. Átlag folyamat, produkció folyamat. Van az anyag, amit építettünk, vagy készítettünk, van ez a zsalú, nyomunk. A végén van egy anyag, és utána látszik, hogy én készítettem 2 különböző típusú tégla, ez volt egy próba. Ez, amit mondtam, ez nehéz, meg ez könnyű, egyszerű. Ezért, mert volt egy kérdés, miért mi francia kutatóközpont kutatunk ezen, és próbáljunk csinálni új anyagokat, miért ott van egy tudás, van egy kultúra, és tudnak építeni már vajoggal. Ez volt a kérdés a minisztériumtól, hogy mit tudunk csinálni ezennel. És ők az elején teljesen leszárták, hogy ez vajoggal vagy nem. Sőt, van egy másik kutatóközpont, vagy egyesület, szerkezet, nem tudom mi, német szerkezet, akik ők dolgozták cementtel, tifa és cement. Mi akartunk mutatni, hogy vajoggal tudunk csinálni. De ez egy stratégia volt. A stratégia, ez mutatni, hogy tudunk csinálni szigetelés is, viszont ez nagyon fontos, egy picit hátrább nézni, és látni, amit ti tudtok már csinálni, és ez szennyezet kérdés, még ez réchauffement, felmelegedés ügy miatt. Ezt kell látni újra, ez a kultúra, ez az építkezési kultúra, mi van az országban. Ezért itt van egy mondjuk könnyű elem, meg egy nehéz elem. Mert amit akartunk, ez nem csak szigetelést csinálni, ez újra hangsúlyozni, hogy ezeket a technikák, amik léteznek, ezek nagyon fontosak is. Na, mondtam. Na, ups. Ja, oké. Viszont, mutattam, hogyan tudtam egy picit szavazni, melyik rost szeretnék használni, viszont ez elég szubjektív volt. Ez, amit nagyon szeretem, ez low-tech, low-cost teszt. Viszont ez egy nagyon érdekes teszt, és ebből tudtam szavazni, ez a sok fajta rostból, melyik a legjobbak. Úgyhogy készítettem ilyen gerandák, ez ilyen 40 x 10 x 10 és 10. És csináltam egy nagyon egyszerű teszt, ez a 3 pont flexió teszt. Úgy csináltam, ez nagyon pontos, ugye? Ez kell, hogy legyen. És raktam homok, meg kő, meg amit találtam. Mert a végén nagyon erős volt. Ez a protokoll. És a végén ilyen súlyzó raktam ebben, mert nem elég volt homok. És minden táblázatban raktam, minden anyag. És például nagyon egyszerű látni, hogy ezt, hol van,
Ja, ez 15 kilo bírja, második 21, oké, ezt szavazok. Viszont ez jelenti, hogy mechanikai szempontból ez jobb, de ez nem mutatja, hogy ez egy jó szigetelést. Ez nem tudunk még, de ha hát lépéssel kell menni. Tehát ez. Aztán csináltunk egy másik teszt, ez Adammal csináltunk, hogy hogyan tudunk befolyásolni rezisztens, az erősség, nem, az erő, Resistance quoi? la résistance mécanique, Mechanikai ellenállás. mechanikai ellenállás, és hogyan tudunk befolyásolni a szigetelést. És két paraméter van ez a táblázatban, nem három igazán. Itt van egyfajta rost, másik oldalon egy másik fajta. Ezeket, ez mi kolon, az oszlop, ez egy gesztus. Versé, ez önteni, tassé, ez egy picit dögölni, és kompakté, ez preselni. Ez három gesztus csináltam, és Adam is csinált, végül is Adam csinált egyedül a végén, szerintem. Ez három különböző faktor, ugye? És itt csak növény van, semmi, viszont lehet látni, hogy vannak kukoc, kocka, bocs. És itt raktam 10%, 15%, 20%, 25%, ez a ragasztó lé, ez a sár, igen, ez a vajog lé. És utána felmértünk a súlyt, és ebből tudunk tudni ez a densitás, ez mi az? A sűrűség, és ebből tudunk felmérni valahogyan a szigetelést. Mert egyre könnyebb az anyag, vagy mondjuk, hogy egyre jobb lesz a szigetelés, ugye? Aztán ilyen táblázat csináltam, nem magyarázom, de lehet látni, ez egy nagyon jó kép, hogy amikor öntök, amikor egy picit döngöl, amikor preselek, ez teljesen más az anyag. Na, oké, ez volt az anyag készítés, nagyon egyszerű, van egy zsalud, belerakom egy mixet, és utána tuk preselek. De építészeti szempontból ez nem elég. Ezt az anyag lehet használni sokfelé. Lehet építeni téglákat ezzel, lehet egy szerkezetben önteni zsalukkal és preselni, tehát sok lehetőség van. És ez ami érdekes. Ez volt az ilyen irodám. Elég sok cucc van bent, ugye? Lehet látni, hogy nagyon sok példa van, nagyon sok fajta elemeket próbáltunk csinálni. Na, de ahhoz, hogy tudunk igazi építőanyag készíteni, kell gondolni az eszközről. Hát mivel hogyan fogunk építeni többfajta elemeket, ahhoz, hogy ott Szenegalban az ember tudja építeni, szigetelni és többi. És ez például, ez egy nagyon jó kitalálmány, mert létezik már interneten valahogyan ezt a gép, de bementem egy oktatási központ, ahol tanítanak fém munkás, és diákokkal csináltunk egy kis projekt, egy hetes projekt, hogy tudunk építeni egy nagyon egyszerű gép fémből, amit lehet venni piacon, és ebből építünk paneleket, csak nadal. Nem lesz vajog, nem lesz semmi, és próbáljunk meg. Ez mint zsub, de prefabrikált zsub, ilyesmit. Ja, és ez nagyon könnyű. Látszik, hogy vannak ilyen kábelek, ilyen fémkábelek, preselünk, és utána csinálunk ilyen csomót, oké, és kész. És ez nagyon jól működik. Egy picit elmélyedtünk a témában, és comment dire, améliorer? Fejlesztettünk ezt a gépet, így, de voltak ilyen problémák,
újra egy harmadik gép csináltunk, és ilyen 4 gép csináltunk szerintem, és tudtunk csinálni egy jó matrac, 250 centi, szor 60, 70, 80, szor 5 vagy 10 centi. Ez a géppel tudunk nagyon gyorsan módosítani a vastagság. Tudunk csinálni ilyen 5 centis, vagy 10 centis. És 5 centis, ez nagyon érdekes, mert tudunk csinálni rögtön ilyen, comment on dit, les tuiles? Ilyen lemezfedés. lemezfedés, vagy cserep, mondjuk ilyen tifát cserep. Ez. Na, utána is gondoltunk, hogy milyen elemek akarunk építeni. Ilyen nagy tégla, pici tégla, ilyen, comment on dit, les ourdis? Béléstest, ilyen földénbélés. Földénbéléstest, ez is nagyon érdekes, mert Szenegalban láttunk, hogy melegebb hely ez a tetőföldem. Látszik, hogy Szenegalban nagyon sok betonépület van városokban, úgyhogy ez egy nagyon fontos pont, hogy lehet szigetelni betonföldem. Úgyhogy volt ez az ötlet. És itt látszik, van egy nagyon egyszerű zsalú, viszont ami fontos, ez taux de compression. A préselésnek az aránya. Igen, a préselés az aránya. Ez nagyon fontos, és ebből is kutattunk sokat. Ja. Aztán Szenegalban csináltunk erősebb zsaluk, ez nem fából, hanem ilyen fémcuc, és próbáltunk munkásokat csinálni, és ők mondták, ja, Etienne, nagyon szeretünk téged, viszont soha többet fogunk dolgozni neked. Tehát egy napon ezt csinálni, ez jó, 2, ez hagyjunk a melót. Ez nagyon fárasztó, tehát nagyon fáj a tér, nagyon kell ütni minden nap. Viszont a processz jó. Ez nagyon jól működik, az elemek, ezek a paneleket lehet használni így, ez könnyű, lehet ragasztani falon, tök jó. Viszont c'est quoi le processus? A folyamat, a produkció folyamat, ez nagyon fárasztó. Egyszer kaptam ezeket a fényképek, van egy kooperatív, egy munkás kooperatív, és akarták fejlődni magukat téglákat, és építettek egy téglát. Nagyon hosszú csinálni, de nagyon jó minőségű téglát csináltak. És nagyon örültem, mert éreztem, hogy a vírus nem csak bennem van, hanem bennük is. Hogy mindenki akar kitalálni, hogyan tudunk építeni elemeket. Ebből gondoltam, oké, kell valami könnyelmesebb, ha tudunk építeni ezeket, vagy készíteni ezeket az elemeket. Úgyhogy csináltam Archicadal egy nagyon egyszerű modell. Nem vagyok mérnök, úgyhogy sőt nem mechanikai mérnök, nem tudtam, hogy működik, úgyhogy egy nagyon híres német kutató és építéssel, Franz Vollart, építettünk ezt a kis gép, fából, és néztünk, hogy nem jól működik nagyon, de ez már valami volt. Ez a baj, hogy ilyen ízével, a súly nem jön így, hanem így. Van egy másik irány, ez nem felszínes, függőleges, igen, ez így megy. Úgyhogy a tégla nem jó volt, az alakja nem jó volt. Úgyhogy beszéltem egy egyesülettel Franciaországban, ez egy kooperatív is, és ez Atelier Paysan, ez jelenti paraszt műhely. Ők segítenek parasztok építeni magukat mindenfajta gép. Ahhoz, hogy ne legyen, ahhoz, hogy dependens, igen. Függetlenek legyenek. Ahhoz, hogy független legyenek mezőgazdasági ipartól. Na. És segítettek engem építeni ezt a prototípus. Ez a prototípus, ez a beta, nulla, nem tudom mi. Ezt készítettünk az én parkolom még pincemben. És hát ez működött, volt problémák, de működött. A minisztérium őrek jöttek nézni, döntöttük, hogy érdekes, folytassunk ezen. És Szenegalban csináltunk egy másik prototípus, ami jobban működött. És ez a csávó, aki csinált, nincs a képen, ez ő, Sergej. Ez egy hihetetlen ember, ez egy géniusz, sohasem ment iskolába, soha. Nem tudja olvasni, nem tudja írni, nem tudja se olvasni egy tervet.
nagyon egyszerű volt dolgozni vele, amikor Grönlandban voltam. Ők kért tőlem minden terv, amit rajzoltunk, elküldtem. Oda mentem, rájöttem, hogy nem volt semmi építve, nem, kommunikáció probléma, nem. Utána kiderült, hogy nem tudja olvasni, és nem tudja, egyszerűen nem tanult, csak nagyon okos, és egy géniusz, úgyhogy ezért nagyon érdekes ilyen szempontból dolgozni külföldön, mert kell adaptálni is. És másik módon, másik módszert találtunk együtt, ahhoz ott tudunk dolgozni, és jól működött nagyon. És ez a gép jobban működik. Aztán ugyanaz a csávó épített ezt a gépet. És mondtam neki, jó, kell darabolni így, mert ezt néztem egy gépen, ez jól működött, tudné valamit csinálni, és ez a gép ez 2-3-szor erősebb, mint amit próbáltam Franciaországban. Viszont egy picit veszélyes, de... Na, és ebből csináltunk több fajta rost is. És Franciaországban még ott dolgoztunk, készítettünk sokfajta elemeket, aztán teszteltünk őket. Na, igen, ez összefoglaló egy picit. Vannak ilyen csak TIFA nevű és TIFA anyag elemeket, paneleket, aztán lehet téglák, lehet paneleket, ez in bulk, ez vrak, ez csak rost, mint cellulóz, meg ez lehet használni így. Ez beillesztő, beillesztést, és meg ezek vakolat. Oké. Sok lehetőség van, ja, ide. Na, ez már érdekesebb nézni ezeket, ez ilyen samples, amit fogok mutatni most. Ez a panelek, ez a sima tégla forma, ez egy másik fajta panel, ami vajoggal van csinálva. És ez nagyon erős, ez amit mutattam az elején, ez a virág. A virágból van csinálva, és vajoggal. És ez nagyon-nagyon erős, te tudsz tanú voltál, amikor akartunk törni. És lehet látni, hogy nagyon vékony cucc tudunk csinálni, ez 5 mm-es, még 3 is tudtunk csinálni, és így tudunk fogni, ez nagyon-nagyon erős. És ez a beillesztés, ez az első verzió, beleraktam ilyen, hát ezeket a rudok, ami a főrúd, ez a törzs, ami van a nádban, mint a disznóban, minden finom, minden lehet használni. Viszont ez túl bonyolult, úgyhogy utána kerestem egy másik módszer, ahhoz gyorsabb legyen. És ezek ilyen szép kis plastering, szép kis vakolat, amit csináltunk, és használtunk ez a növény, mint szalma, mint rost. Egy ilyen kis kommunikációkép. Na, akkor most láttunk, hogy van egy természetanyag, ebből csinálunk egy anyag, ami építő, nem tudunk hogyan használni igazán. Most látunk a szerkezet. Ez a kép nagyon szeretem, mert ez a német kutató építész nem is hitt, hogy ez működik így. Én csak ragasztam simán, egy nagyon vékony réteg vajoggal, és ez nagyon jól működik, ez nagyon nehéz volt kiszedni a falból. És ez látszik, ez egy betonfal, hát ez volt a kérdés, hogy tudunk szigetelni vagy nem beton. És ilyen 40 cm x 10 x 20, nagyon könnyű, ez 300-400 kg kubméterként. Elég egyszerű. Na, akkor ezeket sokfajta elemeket, ezzel cipeltem Szenegalba, csináltunk egy nagy megbeszélés. Aztán 4 nap think tank, ez mi? 4 nap think tank, ilyen brainstorming, 4 nap tábor volt, hogy mert ebben a társaságban voltak minisztériumok, meg NAT-cég vezető, meg a szociál lakás vezető, meg tehát ez ilyen csúcsabb. Úgyhogy hogyan tudunk használni ezeket jó stratégiával Szenegalban. Még oktatási központok jöttek, meg ízé. Kellene dönteni több megoldás, több ok miatt. Nem tudom, ez
améliorer ez jelenti, hogy fejlesztünk, vagy adunk egy picit egy szigetelést szerkezetben. Ez már egy jó performance dolog, és ez nagyon-nagyon jó. És ez építő struktúra, tetők, födém és falakat. Jó? És vannak, ami léteznek, úgyhogy csak szigetelés hozzáadunk, és vannak, ami újak. És ez nagyon akartunk fejlődni, mert persze a találkozóban az emberek ezt mondták, jó, de ez nagyon egyszerű, de ha nem fogunk építeni egy betonfal, és utána rakni szigetelés. Sőt, ez nem okos lenne, úgyhogy kellene tudni, hogyan tudunk építeni rögtön egy szigeteléssel. Ez nagyon érdekes volt ez, mert kell, hogy legyen erős is. Ahhoz, hogy menjünk tovább, kell gondolni, milyen területen fogunk építeni. Vagy ilyen több emeletes város, bent fogunk szigetelni, nem kint, mert ez ilyen nagy város. És város és vidék között mit csináljunk, és vidéken mit csináljunk. Tehát vidéken ezt mondanék, hogy semmi sem csinálunk, csak segítünk menteni kultúra, meg a technika, mi létezik. És ezt kerestünk is, hogy hogyan építenek, milyen nyelvben, milyen lexikussal építenek, és hogyan tudunk egy picit használni ezeket. Most fog mutatni több fajta, amit próbáltunk ilyen prototípus táborban. Ez a része, ez csak panelek, sima tifával, nincs vajag. Ez mint van egy Európában egy Hiss Reed cég, aki árul ezeket a paneleket, ugyanolyan tudunk használni őket, ez nagyon egyszerű. Amit kitaláltunk, ez hogy tudunk csinálni ott Szenegalban, egy nagyon erős ragasztó, vajag, még ez a virágál, még arabik. Gomarabik, az ilyen őrölt fa gyanta. Ja, ez akáciafa, kiszedünk gyanta, és szárítunk, és ez nagyon jó, és védeni, ez vízelen is, ez nagyon érdekes tud. És tudunk csinálni egy jó ragaszt ezzel, és tudunk rögtön ragasztani a falon. Viszont akartunk próbálni használni, mint beillesztés. Ez? Beillesztés, nem még ez a szó. Beillesztés, és öntöttünk egy födém, betonfödém rajta, és mivel egy picit bolond vagyunk, nem használtunk fémszerkezet, csak beton, és kibírja. Persze utána használjunk fémszerkezet, csak akartunk látni, meddig bírja. Utána oké, a tetőrendszer, azt mondtam, hogy ez a prefabrikált jobb. Aztán nagyon sok ilyen hullámlemez tető van ott. Ez a kérdés, hogy mit tudunk csinálni, ezt ajánlottunk, hogy legyen ilyen vagy ilyen megoldás. Ezt próbáltunk is építeni. Vannak ilyen részletkérdés, nagyon szép dolog volt, szerintem ugyanaz lesz ott. De ezt ott is próbáltunk készíteni Szenegalban. És oké, most fog mutatni, hogyan tudunk ragasztani paneleket, még téglákat. Ez a szigetelés meglévő épületeken. Ja, ez egy nagyon érdekes dolog, vicceltem, mert 2004-ben, decemberben ragasztottam ezt a panel, ami nem könnyű, ez egy 8 kg panel. Egy nagyon sima, nem is nagyon jó ragasztó vajaggal, itt egy betonfödém alul, és azóta megvan. És egyszer ez mi ez? Egy fenwick? Egy fenwick, ez ilyen... Targonca oda ment és sütött az egyik panel repet, de nem esett. ez nagyon jól működik. Persze az emberek mindig fogják nézni a plafon, ha ezt tudja, hogy nincsen csavarva vagy ízét, csak persze kell milyen mechanikai fixáció még ízét, csak lehet tudni, hogy ez működik. Na,
itt fogunk ezt nézzünk ezt a megoldást, hogy hogy lehet rögtön egy fal építeni, és ebben kezdünk egy picit stratégiát építeni, hogy akkor lassan végül is nem kell szigetelést csinálni, aztán tudunk használni a kultúra, ami létezik ott, ez a tégla, ami nehéz, ami adob, vagy vagyok-tégla, ami van itt. És, de itt használtunk ezeket a könnyű cuccokat, mert ez volt a kerelem. De ők nagyon szeretek használni ezt az anyagot, mert ők dolgoztak betonnal, még és imádták ezt a dolog, és nagyon jó tudtunk együtt dolgozni, mert nagyon jól ment mindenkinek. Na ez beillés-test. És ezt gondolom, hogy ez nagyon szép. Itt próbáltunk egy sima cement beillés-test használni, és mögötte, vagy igen, használtunk ezeket. És ilyen összehasonlítást csináltunk. És alulról ez szerintem ez nagyon szép, hát szeretem. És is próbáltunk ilyen nagyon, készítettünk többfajta elemek, több típusú vajoggal. Az egyik vajog nem nagyon jó ragaszt, ezt lehet látni, nem olyan szépek, mint ez. Viszont próbáltunk, és működik is. Tehát ez nem rossz állapotban vannak, de működik. Aztán ilyen mortár, ez habarcs készítettünk. És mivel nagyon sokfajta vajoggal dolgoztunk, nem akartam adni recept, hanem akartam, hogy csináljunk egy módszer. És ez a módszer, ez egyszerűbb tanítani és tanulni, mint egy recept, mert ha a recept elfelejted a vaj vagy a tojás, aztán kész. És viszont ha tudod a módszer, ez jobb. És ezért itt dolgoztunk, csináltunk ilyen, ez nem matrica, ez ilyen matriz. Matrix, oké, Matrix csináltunk. Ja. Az iton vagy beton? Az iton vagy beton, az fehér? Oh, ez? Igen, ez beton, ez ilyen... Ja, és van egy, mondtam, hogy kell, hogy az emberek jól érzi maga a házban, hogy legyen ilyen profi szint détail, részletes, hogy a fém, a villány, és ez volt a kérdés, hogy hogyan tudunk integrálni ezeket a villány, csöp, meg ilyesmi, csavak. És ezt gondoltuk, hogy tudunk, amikor nyomunk, preselünk, ilyen rezerváció csinálni, vagy ilyesmi. Kirekesztő lehet. Ja, ez csak egy próba volt, mert ez picit bonyolult csinálni, de ez mutatja, hogy nagyon mélyen tudunk menni, tehát nincs határ. Kell konkurenciát csinálni az iparral, kell nagyon okos lenni, kell menni tovább. És ez meg a vakolat is, ilyen matrix csináltunk, mutatunk neki, hogy ők tudják teljesen függetlenül csinálni minden, amit csináltunk. Ez a csávó nagyon érdekes, ő építi városokban vajogtéglával, de nagy házat, tehát nagyon bátor, mert mondjuk itt ez bátor lenni, ezt csinálni, én kerek építeni vajoggal, ez már nagyon komoly, de ott nagyon bátor a csávó. És csinálja. Na és oké, és próbáltunk többfajta, comment dit finition? Befejező vakolatot csinálni, hogy ők tudják szépen, és ők tudják szépen csinálni, hogy ők mondják, hogy szépen csinálták. Játszottunk színesekkel, játszottunk sok mindennel, mutassunk, hogy ha ezt csinálod, akkor ez repedni fog, ilyesmit. Ja. Ilyen másik tesztek csináltunk. Ez mint egy nagyon vicces ez a dolog. Nem használtunk sokat, de csak ilyen pici rúd, ilyen nád rész használtunk, és belerágtunk vajokban, és így építettünk a szigetelést, mondjuk így. Igazán ez egy technika, ami létezik Németországban 17. századtól, csak most már nem lehet látni.
de marad egy-két ház így Németországban, és ez az kutató Franz Vollart mondta nekem, ja, és miért nem próbáljunk? Oké, próbáljunk. Ja, most ez a részen fogok mutatni, ez a karakterizáció, nem tudom. Igen. Ez a komoly elemzés laborban, mondjuk így, ez a mechanikai, meg fizikai, meg nem tudom, termik. Technikai cucc. Ja, hogy nem fog minden mutatni, mert nem minden érdekes, és még mindenki farad, ezt hiszem. De nagyon érdekes, hogy ez mindenki, minden ipar mondja, hogy kell, hogy nagyon alacsony legyen ezt a lambda. Jó. A panel, sima panel vajag nélkül, ez 0,05. Nem tudom, hogy ez szól nektek, de ez ipari átlag ilyen nagyon könnyű tud, ez 0,04. Nem nagyon messze vagyunk, és viszont ez 0,06, 0,07, ez nagyon érdekes, mert ez kezdi 0,06-tól, ez egy szigetelés, ipari szempontból. Úgyhogy ez most már jó. Viszont az ipari szigetelés, ez nem jól elfogadja nedvesség, sőt, mindig kell nagyon figyelni rá. Viszont ha ezt használjunk, ez egy picit más. Ezeket ilyen hydric test, ez mi az? Ez nedvesség? Ez a moisture birthing value, ez szopció, diszopció, nem tudok magyarázni, ez mindegy. Ez hogyan az anyag viselkedik párral. Kész. Ja. És figyelem! Először a világban, nem tudom, hogy ez igaz, de ezt mondta a kutató, aki csinált a teszt, nem hitt el, hogy van egy anyag, ami nagyon jó szigetelés, és nagyon jó viselkedik párral. Mutasson. Párával. Ez kell fordítanod, mert ez nagyon fontos. Moisture buffering value. Ez egy... Na. Franciául van. Mi? Franciául mond. Franciául? C'est... ja. Páragazdálkodási képesség szerintem, de mond franciául, létszik. C'est la manière dont le matériau se comporte avec la vapeur d'eau, donc il est capable de l'absorber, de la désorber. Ez a páragazdálkodási képesség. Ja, ugye? És itt lehet látni beton. Brick ez tégla, oké? Wood ilyen lak rajta. Plaster, ez gips. Birch, nem tudom, ez a panel, műkfa, igen, ez a panel, fa panel. Ilyen panel, ilyen, ugye? Ja, ilyen, OSB. Ez a beton, de könnyű beton. Oké, könnyű beton. Még másik fajta fa panel, ez még kender beton, ami kezdi jó. Oké, MBV, ez jelenti, hogy kéttől ez egy nagyon jó reguláló anyag, mondjuk így. Kéttől. Úgyhogy hemp, ez a kender beton, oké, ez nagyon jó. Ez a döngölt vajag, ez is nagyon jó. És ez egy hihetetlen, de ez a tifa vajag materiál, itt még följebb is voltunk. Lehet látni itt több fajta, c'est quoi, samples? Példát használtunk, mert módosítottunk ros típusú, módosítottunk vajag, mennyiség, blablabla. De lehet látni, hogy van az egyik, ami fönt még majdnem 6-ig. Ez a baj, hogy a szabály a testben, a maximum, ez az elején 3 volt, aztán 4. Nincsen meret bent, nincsen... Hát mi vagyunk maximum után. Il n'y a pas de 4, 5, 6, il n'y a pas de niveau dans le test. Eddig 4 volt a maximum, amit mértek. Úgyhogy most... De nagyon érdekes, egy dolog nagyon érdekes, nem értünk miért, ez jobb, mint vajag, egyszerűen. Ez nagyon érdekes. Ez jelenti, hogy van valami, ami történik a növényel, a struktúrában, hogy ami még nem tudunk igazán interpretálni, vagy érteni.
Ja, ez kompréció, ez nyomás teszt. Ez nem nagyon érdekes, mert ez nem egy tartó anyag, de érdekes tudni, hogy bírja, és látni a különbség. Hát ezen játszottam vajag mennyiséggel, még típusú rost. Minden teszt ez ilyen, ezért nagyon sok mintát csináltam. Ja, egyszerűen ezt mutatja, hogy ha nagyon sok vajag van, akkor erősebb, világos. De ami érdekes, ez az, amikor könnyű anyag használok, melyik rost a legjobb. És ez a legérdekesebb. Aztán ez a flexió, ez a bending teszt. Ez is nagyon érdekes látni, hogy amikor nagyon, ez nem nagyon hosszú, ez egy pici hosszú rost, ez nem a legkisebb, a legnagyobb. Van egy fajta forma, ami nagyon jól működik, és ez az. Ja, ez a low-tech, low-cost teszt, amit csináltam, ami működik. Ha maradsz több mint egy perc így, ez jó. Elfogadom, még veszek. És 80 kilós vagyok, úgyhogy. Mégis akusztik tesztek csináltunk, mert ez volt az egyik ötletünk, hogy nem csak mint szigetelést használjunk, hanem mint egy könnyelmes anyag használjunk egy épületben. Ez is nagyon fontos, hogy ne legyen hangos, ne legyen ilyen reverb effekt, és mind. És ez nagyon jól működik. Ez a frekvenciák között, ami pont, amikor az ember beszél, vagy amikor valamit csinálja, ez pont jó ennek, amikor énekel, vagy ilyesmit. És ez egy pici játék, amit csináltam. Mondtam, oké, csinálunk szigetelést ragasztunk a falra, és mi, ha csinálunk egy vakolát, ami szigetel. Most már nem tudok beszélni. És elég érdekes, én átlátszik, hogy én bum, raktam így ezen, de hát szépen csináltam itt. És ez szép, nem? Ez a csiki, ez a nagyon erős ragasztó vajag, amit teszteltem az elején. Ez sima, semmi más, csak a vajag. Látszik, amikor szárad lett, ilyen forma van, de nem repet. Ez nagyon erős, és ez 1400 kg per kubméter. Egy volum. Itt raktam egy volum, egy térség, egy rész vajag, és 8 rész tifa rost. És ez 400 kg egy kubméter. És nagyon szépen van, nagyon szép. És ez lehet használni, ez csak 1 centis, de lehet használni, mint valahogyan szigetelés, mert 400 kg-tól ez most már elég jó könnyű. Mi? Bocs. Hol van? Ja, itt van. Jó. Hello! És akkor próbáltam, hát ez egy másik vajag, ez a Diamniadio nevű vajag, ami nem olyan jó ragaszt, és sőt nem tudtam ragasztani 8 rész, hanem csak 3. Utána ez nem jól működik, tehát nem ragaszt, nem működik. Tehát ez egy jó, nagyon egyszerű teszt. Low cost, low tech. És ez még mondtam, oké, akkor ha 1 centi működik, és mi lesz, ha 4 centi lesz. Akkor picit más eredmény lett, mert szerintem ezért nagyon jól erővel nyomtam ahhoz, hogy ragaszt a falon. Ezért picit más az eredmény, ez a súly eredmény. De jó, ez csak ez működik. Ez egy másik ötletem, ami volt, mondtam, oké, csinálunk szigetelést, rakunk szigetelést, és utána persze az ember fogja kérni egy vakolát, és mi, ha csinálunk egy szigetelést és egy vakolát egybe. És ezt csináltam, ezért csináltam, nem egy picit egy vicc, amit mondom. Ezért csináltam, mert akartam tudni, hogyan fog befolyásolni a vakolát szigetelésen. A végén, amikor csinálunk ez a teszt, ez a konduktivitás, még ez a karakterizáció laborban, mert ez teljesen hülye csak egy anyag igazán elemezni, mert ez egy fal struktúra, van szigetelés, van a fal, van a vakolát. Tudod, kezdtem egy picit ezen gondolkodni, de jó, majdnem vége van.
ez a process, na, ez a gondolat, ez a módszer, hogy mi volt ez a kutatás. Az elején kaptam ilyen anyag, alapanyag. Ebből kell gondolkodni, hogy lehet csinálni valami anyag, ami még nem építőanyag, aztán kell tudni tulajdonságból hogyan lehet transformálni egy építőanyagig. Ja. És a végén építészet, tehát ilyen struktúrális rendszer, építési rendszer. Ja, ez a befejező szó, hogy most Szenegálban fogunk kezdeni egy komolyabb épületet csinálni. Ez mutatom mindjárt. És van egy kérdés, hogy hát ez nagyon jó, de Etienne, hogy lehet, hogy megint mi gondolunk valamit, és fogunk mondani többieknek, hogyan kell csinálni, és otthon nem képes vagyunk ezt csinálni. Ez nekem ez valami lelki furdalásom van ezzel. Úgyhogy én nagyon szeretnék kezdeni, gondolni, fejlődni ilyen process de otthon, Grenoble mellett, Rhône-Alpes régióban. Én nagyon szeretnék, hogy ugyanolyan ezt a process legyen szociális, ahhoz, hogy ismerem embereket, akik dolgoznak, termelnek ilyen organikus dolgokat, de nagyon nehéz élni ebből. Ismerek embereket, akik akarnak így dolgozni, így élni, csak nehezen. Úgyhogy hogy lehet összeszedni ezeket az erősek, és együtt csinálni egy dolog, egy projekt, kutatni, építeni, kísérletezni és ilyesmit. Ilyen, vannak Franciaországban is ilyen invazív növények, van is ilyen mezőgazdasági hulladék, ezeket mindegyik tudunk használni. Ja, és ez az épület, ami mondjuk az egyik része szerintem legalább fogunk építeni. Ez az érdekes ebben, hogy lesz instrumenté, lesz szenzor. Tud magyarázni? Ilyen vizsgálati épület lesz, amit be lesz érzékelőkkel hálózva. Ja. És tudunk összehasonlítani beton struktúrát, itt ez egy beton struktúra lesz, és tudunk felmérni, amikor csak beton, amikor szigetelés van, vagy amikor teljesen új rendszer van, és nincs beton. És a formák, ezért ilyen forma, mert akartunk tesztelni tipológia, ami van Szenegálban, például ez a terv, ez egy tipikus épület, étage? Szint, épület szint, egy nagy épület egy városban. Ez a struktúra viszont ez mint egy iskola, nagyon sok iskola van, ugyanúgyan mindenhol az országban, akarunk tudni, hogy lehet egy picit javítani és melegni a kényelmesség, mert a gyerekek dolgoznak ilyen fém hulladék, fémlemez, alul nagyon hangos, amikor esik az eső, nagyon meleg, ilyesmit. És itt ez a kis ház, ez csak vályog. Nincsen semmi más, nincsen tifa, vagy nem keveset. És ezt szeretnék is instrumentálni. Na, ennyi! Köszönöm a figyelmet!